szeretettel köszöntök mindenkit az 5. Baranyai Szólótánc Fesztivál gála műsorán. Mai nap folyamán a délelőtti és a délutáni versenyprogramban baranyai és szabadon választható táncokat láthattunk. A 3 tagú zsűrinek 70 produkciót kellett értékelnie ebben a mai nagy munkában. És elsőként a színpadon Kovács Sándort, Kovácsné Deák Irént, és Tóth Pördi Sárát és Tallér Szabolcsot láthattuk, Magyar Egregyi Lassú Csárdás és Verbunkot táncoltak. Még egy tapsot megérdemelnek. Nem csak gála műsoron vagyunk, hanem egy díjkiosztóval egybekötött gála műsoron, ugyanis a műsorba beleépítve fogjuk átadni a díjakat, és fel is kérem a zsűri tagjait, hogy fáradjanak fel a színpadra, mert először a gyermek kategória külön díjait, és Baranya kiváló táncosa díjait fogják átadni. Puc Katalin, Hán Kakas István és Molnár Péter voltak a mai nap zsűriai. Fel is kérem a zsűri elnökét, Molnár Pétert, hogy egy pár szóban foglalja össze a mai napot. Köszönöm szépen, szeretettel köszöntök és tisztelettel köszöntök én is mindenkit. Elsősorban azokat, akik vállalták azt, hogy majd a színpadon is megmutassák a tánchoz való viszonyukat, hogy mennyire szeretik ezt a kultúrát és hogy hogy állnak éppen ennek a művelésében. És természetesen azokat is, akik őket felkészítették, akik őket elkísérték, akik némi figyelemre méltatták őket és nyomon követték a mai napot, illetve a mostani gála műsort. Hát nem az udvariasság diktálta, hogy éppen álljak, én álljak most itt, viszont annyi apropója mégiscsak van ennek a helyzetnek, hogy hát valóban az 5. Baranyai Szólótánc Fesztiválhoz érkeztünk. 2012-ben Pécsett indult útjára ez a kezdeményezés. A Mecsek Tánc Együttes és a Pöndői Egyesület vállalta azt, hogy ezen a színtéren is megpróbálja erősíteni a baranyához köthető néprajzi csoportok táncának, kultúrájának a megismerését. És hát valami olyasmire gondoltunk, amikor ezt elkezdtük, amit itt az imént a színpadon is láthattunk, hiszen a rangidősök és a legfiatalabbak képviselői táncoltak együtt a színpadon. Nagyon fontos dolog az, hogy ebben a kultúrában kifejezetten a generációk közti párbeszédre, az egymásra való odafigyelésre, a tudásnak az átörökítésére és hát az érzéseink átörökítésére is nagy figyelmet fordítsunk. Azt hiszem, hogy erre most kitűnő példát láthattunk. És hát az utóbbi években itt Komlón talált szintérre ez a fesztivál, és a Komlói Művelődési Ház Pöndői Egyesület vállalt, hogy folytatja a szervezést, ezúttal nekik is nagyon köszönjük, hogy folytatódik a kezdeményezés, és nagyon nagy öröm, hogy ma is ennyien álltak színpadra. A kollégáimmal egy hosszas hát eszmecserén vagyunk túl, ezt nyilvánvalóan folytatni fogjuk majd az érdeklődő táncosokkal, oktatókkal, hiszen ilyenkor mindig nagyon tanulságos elbeszélgetni azokról a dolgokról, hogy mi hogy láttuk azt, ami a színpadon történt, és hát vajon hogyan tudjuk segíteni, milyen tanácsokkal tudjuk segíteni a gyerekek, ifjúságiak, felnőttek munkáját. Hát van, akinek már nagy segítségre nincs szüksége, hiszen mit mondjunk a életük kenyerének a javát már elköltött táncosoknak részükről megköszönjük és megtisztelőnek veszünk, hogy akár már deresedő halántékkal és őszes ábrázattal is vállalják, hogy megmutassák magukat, hiszen az ilyen korosztály nélkül szegényebb volna egy ilyen esemény. Annak viszont nagyon-nagy örömmel voltunk tanúi, hogy a legapróbb gyerekektől, és hát főleg az ifjúsági korosztály és a felnőtt korosztály fellépői között rengeteg élményszerű táncot láthattunk. Gyönyörű viseletekben, nagyon igényesen és utánajárást tükröző öltözködéssel. Nagyon sok jó pillanatnak lehetünk a tanúi, itt párkapcsolatok bontakoztak ki előttünk, virtuóz férfi táncok bontakoztak ki előttünk, csak úgy a baranyai néprajzi tájak táncaiban, mint akár a szabadon választott táncok kapcsán
Kárpát-medence más szegleteiből megidézett produkciókban, és hát itt még egy-egy nemzetiségnek, kárpát-medencei, nem magyar nemzetiségnek a tánca is megvillan, úgyhogy nagyon köszönjük ezt a tartalmas napot, nagy szeretettel gratulálunk, és hogyha nincs más hátra, akkor lehet, hogy a gyermekek át is vertik a díjaikat. A zsűri külön díjat és nagy díjat is kioszthatott, és azt szeretném, Péter nem mondta, de szeretném elmondani, hogy a mezőnynek közel a fele érte el azt a határt, amit mi már díjra érdemesnek tartottunk, és kérem azt, hogy aki esetleg ma díj nélkül megy haza, az ne keseredjen el, legyen nagyon büszke arra, hogy külön figyelmet érdemelt a pedagógusaitól, a felkészítőktől, hogy itt lehetett, hogy elkölthetett egy szép napot a társaival, egy nagyon magas színvonalú műsoron vehetett részt. Én nagyon szeretettel gratulálok mindenkinek, és kérem, hogy akinek a nevét mondom, fárjon fel a színpadra, és vegye át a díjat. Elsőként külön díjat vesz át Blessák Léna. Nagyon szeretettel gratulálok. Külön díjban részesül Dicső Amina. Külön díjban részesül Kun Médea. Baranyai Szólótánc Fesztivál külön díját veheti át Cikla Zsolt. Gratulálok! Külön díjat szerzett a mai nap Majoros Réka. Külön díjat szeretnék átadni Schmidt Dominik részére. A mai szép teljesítményéért Schmidt Jászmin is külön díjat részesít. Férfi palánták sem maradjanak ki a díjakból. Külön díjat érdemel Sipos Viktor. Szintén külön díjat adunk át a Varga Nóra részére. Kis hölgy díja van a kezemben, Takács Luca is külön díjat érdemelt a mai napon. Gratulálok! Külön díjasok után jöjjenek Baranya megye kiváló gyermektáncosai díjat, akik érdemelték, közöttük is Bóc Panna. Szeretettel gratulálunk Baranya újabb kiváló gyermektáncosának, Cserveni Szabolcsnak.
Ismét egy úriembert szólítok a színpadra. Baranya kiváló gyermektáncos a mai naptól, Tallér Szabolcs. Úgy szintén Baranya megye kiváló gyermektáncos a díjat veheti át, Simon Luca. Úgy szintén kiváló táncos címmel büszkélkedhet Tóth Pördi Sára. Baranya kiváló gyermektáncos a cím birtokosai a mai naptól, Zörényi Dávid. A gála műsor kétféle típusú produkcióból tevődik össze. Egyrészt a mai nap folyamán díjazottakat láthatjuk a színpadon, valamint olyan táncosok is feljönnek ide táncolni, akik az előző évek szólótánc fesztiváljainak díjazottjai. Ilyen páros következik most, Radák Ruzsinszky Emma és Ignác Krisztián, akik hosszú hetényi táncokat fognak bemutatni. Blogban ma bemutatott produkciókat láthatunk viszont. Először Bukovénai Silladrit fognak táncolni Zörényi Dávid, Gájer Nóra és Farkas Dominik, valamint László Rebeka Bakó Mátéval és Simon Szofi Takács Botonddal. Ezután Tóth Boróka és Hutter Milán törökkopányi táncokat fognak bemutatni, majd Cserveni Szabolcs Györgyfalvi legényesét, és Blesszák Tamara, Mút Ádám, Györgyfalvi csárdását és szabadáját láthatjuk.
következőkben ismét egy korábbi díjazottunkat láthatjuk majd a színpadon, Burel Zsófiát és kísérője Tóth Márton, akik Szevényi Verbu, Lassú és Friss Csárdást fognak táncolni nekünk. Hogy fáradjatok ismét föl, és az ifjúsági korosztály díjkiosztása következik. Ifjúsági korcsoportban külön díjat kapott Honfi Zalá. Korosztály külön díjában részesül Kis Boróka. Külön díjjal szeretnénk megköszönni egy fiatalember teljesítményét, aki nem nevezett a versenyre, mint versenyző, viszont nagy gonddal és jó kedvel táncoltatott és nagyszerűen szolgált ezzel a párja érdekében. Takács Botondról van szó. És külön díjat vehet át. Örömmel adom át Baranya kiváló ifjú táncosa díját Bakó Máténak. Fiatal ifjúsági szereplő és átvehet egy Baranya kiváló ifjú táncosa díjat. Hölgyről van szó, Kirk Sáráról. Köszönöm.
Baranya kiváló ifjú táncosa, díj tulajdonosa mától, Hutter Milán! Baranya kiváló ifjú táncosa díjat érdemelte ki a mai napi teljesítménye alapján Horváth Fanni. Kiváló táncos díjához gratulálunk Tóth Boróka Hajnának. Újra egy hölgy veheti át a díjat. Baranya kiváló ifjú táncos a mai naptól László Rebeka. Ugyancsak kiváló ifjú táncosi díjat vehet át Simon Sophie. Gratulálunk a kiváló teljesítményéhez Polics Márkónak. És van még egy kis ajándékcsomagunk, amelyet a hosszú hetényi hagyományőrző együttes ajánlott föl, és az ifjúsági korosztályban szeretné a zsűri átadni valakinek. A hosszú hetényi táncokat ma számunkra legélményszerűbben és legkiválóbban Kirch Boróka táncolta. Szeretném átadni neki a díjat. Ismét mai táncosokat, induló párokat láthatunk majd a színpadon. Kirch Sára és Polics Márkó pápatoki táncokat fognak bemutatni, Tóth Loretta, Honfizalán nyárácsejei táncokat, és Vránics Eszter, Orsós Péter pedig Bálványos Csabai táncokkal örvendeztetnek meg minket. Thank you.
díjazottainkat köszönhetjük a színpadon. Tóth Réka és Bisszak Dénes, Bukovinai Csártást és Silladvit fognak táncolni. Baranya kiváló táncosi díját érdemelte ki a mai nap Bleszák Tamara. A Baranyai Szólótánc Fesztivál kiváló táncosa Dobos Krisztina. Kiváló táncosa az imént Bálványos Csabai táncokban megcsillant
Orsós Péter. Baranya kiváló táncosa díjat érdemelte ki Mut Ádám. Baranya kiváló táncosa nem csak a mai naptól, Tóth Márton. Szeretettel gratulálunk a kiváló címéhez Dr. Tyukász Gergelynek. Ugyancsak valami a kiváló táncos a díját veheti át, Vránics Eszter. És még egy kiváló táncos cím van a kezemben, illetve ezt a kiváló táncos címet ketten érdemelték egy házaspár, akik a mai napon a legfiatalabb lélekkel táncoltak, és a zsűri számára az egyik legnagyobb élményt jelentették. Nem más, mint Kovács Sándor bácsi és felesége. Gratulálunk a díjazottaknak. A következő percekben Tóth Márton ócsárdi kanász és sapka táncát fogjuk látni. Majd őt követik már korábban díjazottak Kozár Mislenyi csárdás friss és verbunkkal, név szerint Ejzeman Gyuláné és Ejzeman Gyula, Horváth Gáborné és Horváth Gábor, Bakonyi Anna, Pál Tiborné, Györök Anikó és Tautz Imre. Fogadjátok őket szeretettel!
mielőtt az 5. Baranyai Szólótánc Fesztivál gála műsorának utolsó műsorszámát fölkonferálnám, szeretnék köszönetet mondani. Egyrészt a komlóiaknak a kiváló és precíz szervezésért. Szeretnék gratulálni minden résztvevőnek a bátorságért, hogy ide kimertek állni a színpadra és megmerték mutatni magukat. Természetesen nagy köszönet szüleiknek, családtagjaiknak, felkészítő tanáraiknak, hogy mellettük álltak és segítették őket ebben. Szeretném megköszönni a zsűri munkáját, hogy egész nap koncentrált figyelemmel igyekeztek végigkövetni ezt a sok szép produkciót. Nem utolsó sorban szeretném megköszönni a Sárarany zenekarnak és a Vörös Rezes bandának, szintén a heroikus munkát. És a következőben hosszú hetényi táncokat láthatunk. Dobos Krisztina, Tyukász Gergely, Horváth Fanni, Múth Ádám, Kirch Boróka, Polics Márkó, Simon Luca, Cserveli Szabolcs és Boc Panna, Dicső Amina előadásában, és remélem találkozunk majd a 6. Baranyai Szólótánc Fesztiválon is mindnyájatokkal. Szép estét kívánok nektek!